Üdvözöljük Önöket az M1 délutáni adásában. Ma Orbán Viktorról lesz szó. Ön szerint is nagyobb hossza? A válaszokat a telefonszámomra tudják megadni. A politikai híreink: migránsok, Gyurcsány rossz és Soros bőráncek. Köszönjük szépen! Ajándékoz jegyeket a Sóder Klub felvételeire. Már elérhető a teljes tavaszi szezon. A legjobb ötlet karácsonyra. dumaszínház.hu. Üdvözöljük! Ez a Cséjár kabaré. Mai kabarénkban ugye ismerős Önöknek a Mumus. Nos, ugye féltek tőlük gyerekkorokban, ugye? Még jó, hogy féltek. Nos, hát én voltam az a Mumus. És egyébként... Erre vegyük újra. Ugye látják ezt a kislányt itt? Hát én üldözöm. Köszönjük már ezt.